Köszöntök szeretettel mindenkit! Ebben a videóban arról lesz szó, hogy negatív érzelmek keltésével hogyan használnak ki minket a csalók, hogyan lopnak tőlünk el adatokat, illetve szélsőséges esetben akár pénzt is. Az egyik ilyen legfontosabb módszerük, amiket alkalmaznak, amikor valami gyanús aktivitásra figyelmeztetnek, például mondjuk fiókfeltörésre, vagy vírustámadásra. Az egyik az, hogy ugye felfüggesztették a fiókunkat, itt a Microsoft írtól kaptunk üzenetet, látszólag a Microsofttól, de egyébként valójában nem a Microsofttól. Amit rögtön lebuktató jel az, hogy honnan érkezett, tehát ez az e-mail cím eléggé gyanús, hogy nem hivatalos Microsoft e-mail cím. Nyelvtani hibák vannak a szövegben. Ugyanígy a Bank of America nevében érkezett adathalász kísérletüzenet, itt is ugye a fiók felfüggesztésére hív föl, ránk ijeszt, érzelmet kelt, megijedünk, követjük a csalók utasításait. Jelszót kér utána az üzenet, soha nem kér a bank e-mailben jelszót, tehát ilyenkor meg kell nézni, milyen weblap címre visz, honnan érkezett, tényleg a hivatalos banki oldalra visz-e az a link, amit esetleg küldtek, milyen e-mail címről jött, tényleg a bank hivatalos e-mail címről, tehát egy kis kutatást végezni kell, de ez még mindig jobb és mindig kevesebb problémával jár, mint hogy ellopják az adatainkat, végül pedig a pénzünket. Ugyanez igaz, itt is figyelmeztetést kapunk, az, hogy arról, hogy szokatlan aktivitást tapasztaltak a bankkártyánkon, bevett módszere a csalóknak, legyünk nagyon észnél, amikor valamilyen váratlan, ijesztő, szokatlan aktivitásról értesítenek minket, akár e-mailben, akár telefonban, vagy mondjuk SMS-ben, mert ez csalók bevett módszere, ezt tudni kell. Itt is ugye lebuktató jel az, hogy itt semmi köze nincs a feladónak ahhoz a pénzintézethez, aminek egyébként kiadják magukat. A megszólítás általános, szokatlan nyelvezetet tartalmaz, elírásokat, gépelési hibákat, ezek mind-mind gyanús jelek ilyenkor. Instagram esetében, közösségi média oldalak esetében is bevett módszer, hogy ránk ijesztenek, hogy valaki megpróbál bejelentkezni az Instagram fiókunkba. Előfordulhat, tehát valóban megesnek ilyen csalások, viszont a csalók maguk is felhasználhatják ránk ijesztve ezt a módszert, és akkor ilyenkor be kell jelentkezni, de az ő hamis oldalukra visz a link, és ott kell megadni az adatainkat, és ők utána valóban fel tudják törni az Instagram vagy bármilyen fiókunkat, tehát nagyon-nagyon óvatosnak kell lenni akkor is, amikor ilyen gyanús bejelentkezésekre figyelmeztet minket bármilyen e-mail. Itt az Amazon nevében történik egy értesítés, látszólag az Amazon nevében. Itt ugye a jelszó változtatásra irányuló kérelemre, vagy kísérletre figyelmeztet az e-mail, ránk ijeszt. Amikor ránk ijeszt, akkor azonnal gyanakodjunk, hogy itt valami probléma van. Itt is ugye hasonlóan Amazon nevében írt átverésről van szó, itt is ugye nem hivatalos Amazon e-mail címről jött, ezt meg kell nézni mindig ezeket honnan származik betűről betűre az e-mailt, mi a megszólítás, személytelen megszólítás, tehát ez hivatalos e-mailt nem kapunk így. Ez a link, ez gyakorlatilag, hogyha rávisszük a kurzort, akkor egy teljesen más weblapot ad ki, tehát mindig vigyük rá a kurzort ezekre a linkekre, hogy tényleg az Amazon honlapjára viszont valami egészen más helyre. Tehát legtöbb esetben a legbuktató jelek megvannak, tehát csak ezekre nagyon oda kell figyelni, de az első az, hogy észrevegyük azt, hogy ránk ijeszt, tehát érzelmeket próbál kelteni, és ezzel a kritikai érzékünket kikapcsolni. Itt ugyanez a példa, itt a Microsoft nevében történt egy átverés, ránk ijeszt azzal, hogy vírus fertőzte meg a gépünket, és alul egyébként nagyon aranyos, hogy bár a Microsoft nevében íródott, de azért a Google Chrome logóját is közlik, meg a Firefox logóját is közlik, tehát igazi precíz csalók, ők mindenkit egyformán szeretnek. A Microsoft nem biztos, hogy egy ilyen üzenetet küldene. Szintén itt ugye ránk ijeszt, hogy próbáltak, tehát valaki pénzt próbált átutalni Travisnek,
$3500 értékben, és akkor, hogy ugye válaszolni kell az üzenetről, hogy én voltam, vagy nem én voltam. Érzelmeket kelt ismételten, tehát ez nagyon-nagyon fontos. Mennyire életszerű az, hogy most egy ilyen üzenetre igen vagy nem segítségválaszt kell küldeni, tehát ez is gyanús, tehát nem életszerű. Nagyon érdekes, hogy amúgy itt a feladónak a száma, bár ez itt nem látszik, nem egyezik meg a bank tényleges telefonszámával, tehát ezeket az adatokat is meg kell nézni. Itt is ugye hasonlóképpen ugye gyanús bejelentkezésre figyelmeztet ez az üzenet, egy gyanús linket kap, a link az valóban gyanús, a gyanús bejelentkezés valószínűleg nem történt, ezt csalók küldték a PNB nevében, egy olyan linket kapunk, aminek nem sok köze van a PNB-hez. Ugyanez a fajta átverés phishing, tehát hang formátumban, amikor telefonon hívnak fel minket a csalók, ijesztenek ránk, tehát a trükk ugyanaz, csak éppen hangban, hogy valami gyanús aktivitás történt a bankfiókunkban, például mondjuk bizonyos összeget átutaltak valakik egy csaló számlájára, tehát a csalók mondják nekünk azt, hogy csalók számlájára történt utalás a mi bankszámlákról, tehát nagyon, nagyon trükkös, de a lényeg az, hogy ránk ijesztenek, és onnantól kezdve az érzelmeink, a kritikai érzéket kikapcsolják, a racionális gondolkodást, és azt tesszük, amit ők mondanak. Tehát tetten kell érnünk a saját ijedelmünket és érzelmeinket ahhoz, hogy ki tudjuk szűrni ezeket a csalásokat. Banki alkalmazottnak adják ki magukat sok esetben ilyenkor a csalók, akik telefonon hívnak, bejelentkezést kérnek adott esetben a bankfiókunkba, megnézni, hogy mennyi pénz van, és hogy azt biztonságban helyezhessük, ők majd adnak egy másik bankszámla számot, ahol nagyon biztonságban lesz a pénzünk náluk természetesen, és azt soha nem fogjuk viszont látni. Ugyanígy ránk ijesztenek azok az üzenetek, amik általunk elkövetett szabálysértésekre figyelmeztetnek. Természetesen általunk soha el nem követett szabálysértésekről van szó, a csalók használják ezt, hogy az érzelmeinket felkeltsék, ránk ijesztenek. Itt is ugye ez egy figyelmeztetés, hogy megsértettük a szabályzatokat, a Facebooktól érkezett állítólagosan az üzenet. Sajnos itt nem látszik a link, ki van takarva, de nem a Facebookra mutat, tehát ezeket mindig meg kell nézni. De itt az első lépcső, az még egyszer mondom, hogy ránk ijeszt. És csak az a cél, hogy ne nézzük meg ezeket a jeleket, hanem kövessük a csalók utasításait. Ugyanez igaz egy általunk elkövetett jogsértésre, figyelmeztet, egy gyanús link van, ahonnan le kell tölteni a dokumentumot, senki le ne töltsön semmi ilyet, ez vagy vírust, vagy kémprogramot tartalmaz. Ugyanez az Instagram esetében hello köszöntéssel, valaki megsértettük a felhasználói fiókkal valamilyen szabályzatot, és akkor 24 órán belül törlik a fiókunkat a csalók szerint, és akkor természetesen itt meg kell adni az adatunkat, amit aztán ellopnak. Na, összefoglalóan mik a gyanús jelek? Ebben az esetben mindig ránk ijeszt valamivel ez a fajta csalási típus a fiókunk kapcsán, gyanús aktivitás történt, vírust telepítettek, valami vészhelyzet van, cél, hogy a kritikai érzékünk kikapcsoljon, kellően meg legyünk ijedve, és kövessük az ő utasításaikat. Gyorsan kell cselekedni, 24 órán belül kell cselekedni. Ne gondolkozz, cselekedj minél hamarabb, ez ennek az üzenete. Váratlanul érkezik, valami szokatlan dolog érkezik, amire nem számítunk, és csodálkozunk rajta, gyanús, de mégis azt tesszük, mert megijesztett, ne ijedjük meg, ne tegyük azt, amit kérnek. Az ördög mindig a részletekben rejlik, betűről betűre megnézni a küldő e-mail címet, a kapott linket, hova vezet, tényleg a hivatalos honlapra, tényleg hivatalos e-mail címről jött-e. Helyesírási hibák, gépelések, kisbetűk, nagybetűk használata, írástelek össze-vissza, nyelvtani hibák, megfogalmazási hibák, helytelen megszólítás, ezek mind átverésre utalnak, tehát a részleteket kell nagyon-nagyon megfigyelni. Mindig legyünk észnél, mindig próbáljuk megőrizni a nyugalmunkat, mert pont az a csalók célja, hogy ezt elvegyék tőlünk, és összességében gondoljuk azt is végig, mennyire életszerű mindaz, amire itt most figyelmeztetnek minket. Ezeket a forrásokat használtam fel a képekhez, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, a Média Detektív többi videójában hasonló tanácsokat láttok, hallhattok az átverések és csalások elkerülésére.